Köszöntök minden kedves nézőt, újra itt az egészségnevelésen a Szifonban. Drávai Zorka vagyok, aki még esetleg nem találkozott velem, és ma egy kicsit érdekesebb előadással, nem feltétlenül közvetlenül az egészséghez kapcsolódóan fogunk beszélgetni, hanem inkább arról, hogy magát az egészségügyi rendszerben hogy tudunk eligazodni. Ugye mikor, hova, miért, megpróbálunk ebben az útvesztőben egy picit rendet tenni, hogy hát, ha könnyebben fogtok tudni mozogni ti is. De első körben beszéljük át egy kicsit, hogy ugye mi is maga az egészségügy, miben kell egyáltalán, hogy rendet tegyünk ebben a történetben. Ugye az egészségügy ez egy strukturált rendszer, ami a társadalomban működik, és nagyon sokféle irányban kiterjed, de beszélhetünk egy szolgáltatásról. Ugye, hogy ezért a szolgáltatásért mi mit adunk cserébe, ez majd egy kicsit később fog szóba kerülni, de ezt ugye az állam biztosítja, ezt a szolgáltatást az embereknek, és több rétege van ennek a dolognak, lehet természetesen sokféle tényezője, tehát nem csak maga az egészségügyi ellátást értjük itt, ugye itt vannak a szociális hálózatok, az egészségnevelő programok, és stb. Tehát ennek nagyon sok rétege van, ez egy nagyon komplex dolog, amiben nem feltétlenül szeretnék részletesen belemenni, mert nincs feltétlenül rá szükség, de azt tudnunk kell, hogy a társadalomnak ez minden téren elérhető, és ezt ugye az állam biztosítja, és ezt egy szolgáltatásnak gondoljuk. Jó, ez a három legfontosabb dolog. Ugye a legfontosabb dolog az egészben, hogy az egészségmegőrzést szolgálja, és a betegségeknek a kezelését, megelőzését próbáljuk ebben a szolgáltatásban, hát ugye ez maga a szolgáltatás, hogy ezt próbáljuk meg tenni. Ugye az egészség megőrzése az mindig egy nagyon sokkal nehezebb feladat, mint az, hogy a betegségeket kezeljük. Már csak azért, mert hogy nem jutunk el odáig, hogy az egészség megőrzést tudjuk alkalmazni. Hál' Istennek ez most már egyre jobban előtérbe kerül, de mégis az a tapasztalat, és ezt azt hiszem már egy előző videóban mondtam, hogy főleg Magyarországon általában a betegek akkor kerülnek el az egészségügyi rendszerbe, amikor már tényleg nagy a baj. És erre lenne jó, hogyha egy picit változtatnánk a nézeteken, hogy egy úgynevezett prevenciót is tudjunk nyújtani, aminek például az egyik formája, ez az egészségnevelés, edukáció. Ha megyünk tovább, akkor itt láthatjátok az egészségügyi szolgálat, ugye amiről eddig beszéltünk, ez egy piramisra építhető fel. Ugye a legalja ennek a piramisnak az maga az alapellátás. Ebben mi tartozik bele? A házi orvosok, ugye a felnőtt és gyerekházi orvosok, fogászati ellátás, az ügyeleti szolgálat, üzemorvos, stb. Ezt ott a legalsó hasában látjátok felsorolva. Ugye ez maga az alapellátás, ez tényleg egy nagyon basic dolog, ezt majd megbeszéljük, hogy ez hogy működik, hogy lehet ide eljutni. Utána következik a járóbeteg szakellátás, ugye ez már egy kicsit specifikusabb dologról van szó, ugye itt arról van szó, hogy például az STK-kba elmennek az emberek, és ott minden területnek specifikusan fognak rendelni az orvosok. Tehát van külön bőrgyógyász, ideggyógyász, kardiológus, és még sorolhatnám rengeteg. Ugye ez már egy specifikusabb része a dolognak, itt tudnak specifikusabban vizsgálatokat kérni, és ugye, ahogy megyünk egyre feljebb, úgy lehet egyre kifejezettebb dolgokkal foglalkozni, és egyre komolyabb dolgokkal foglalkozni. Ugye a következő szint azok az általános kórházak, ugye ezeknek lehet városi vagy megyei formája, ugye itt például Szolnokon a Hetényi Géza kórház, az egy megyei kórháznak számít, oktatókórháznak is természetesen, tehát ez ugye a kettő között van valahol.
A következő az ugye a regionális központok, és a legesleg teteje, a csúcsa, az pedig az országos intézetek, illetve az egyetemi klinikák, úgymond. Ugye például, ami ebből nagyjából ugye Magyarországon csak 4 helyen van, a pécsi, a debreceni, a szegedi és a budapesti. Ugye Budapesten nagyon sok ilyen intézmény van, és egyes intézmények is lehetnek külön specifikusak, hogyha mondjuk mire gondolok. Például lehet ilyen a katonai, ugye a haderőnek az egészségügyi ellátása, az egy teljesen külön dolog, például ez nagyon érdekes. Hawaiion van egy nagyon-nagyon híres katonai kórház, ami egy borzasztó nagy, hatalmas épület, és nagyon-nagyon-nagyon szuperül felszerelt, és egyebek. Azt hál' Istennek volt alkalmam élőben is megnézni, nagyon szuperül néz ki az egész. Illetve ugye például vannak a sportkórházak, ami kicsit ilyen specifikusabb történet, úgyhogy ezeket nagyjából így kell elképzelni. Jó, tehát ez egy piramis, építkezik föl, és ez a rendszer nagyjából így működik. Na, de hát hogy mehetünk ezekre a helyekre, hogy lehet eljutni, mihez kell mondjuk beutaló, vagy tehát ez azért egy elég érdekes kérdés. Úgyhogy nagyjából menjünk végig ugye ugyanezen a piramison. Ugye a házi orvos volt az első, mondjuk ez az alapellátás részbe tartozott. Házi orvoshoz, hát hogy kerül az ember egy házi orvoshoz, ugye általában körzetileg meg van határozva, hogy ki hova tartozik, az adott városon belül is több házi orvos van. Manapság ez már azért egy kicsit kevésbé, mert egyre jobban fogynak a házi orvosok. Kisebb városokban lehet, hogy csak 1 darab házi orvos van, vagy 2, akkor ugye azért egy egész városnyi embert annak a 2 orvosnak kell ellátni, illetve lehet olyan is, hogyha mondjuk egy kisebb községről van szó, olyannal is találkoztam már, hogy egy közeli városból fog mondjuk hetente 1 vagy 2 kimenni egy házi orvos rendelni, de azok a község lakók is oda fognak hozzá tartozni. Meg ugye jönnek a helyettesítések és egyebek, ez a Covid alatt is látszott, hogy ezzel a rendszerrel azért most voltak egy kis problémák, főleg az orvoshiány miatt. És akkor, hát mi kell ahhoz, hogy én elmehessek a háziorvoshoz, hogyha tudom, hogy kinél vagyok háziorvos, akkor fogom magam, felhívom a háziorvost, az éppen attól függ, hogy ő kérje, hogy mondjuk időpontot kérjen az ember, vagy mondja, hogy akkor most jöhetsz, és akkor intézzük el, tehát ez orvos válogatja, meg egészségügyi központ válogatja, például Abonyban, én ott voltam háziorvosi gyakorlaton, ott ugye van egy ilyen nagyon kis cuki egészségügyi központ, ott rendelnek a háziorvosok, tehát a felnőtt háziorvosok és a gyerekháziorvosok is, ott egy helyben megvan a labor, meg tudnak csinálni ilyen basic vizsgálatokat, ultrahangot is tudnak csinálni, tehát ez egy ilyen kis centrum, nem nagy, de tök jó, mert egyben van minden. Van, ahol ez azért egy kicsit másképp van. Jó, ugye beszéltünk ott az alapellátásban a háziorvosi ügyeletről. Na ez micsoda? Ez ugye kicsit olyan, mint ahogy a kórházakban is, ugye amikor nincs munkaideje az orvosoknak, akkor beszélünk ügyeletről, tehát ez egy készültségi állapot. Általában egy ügyeletes orvos van az egész városban, meg egyébként gyógyszertárral is lehet egyébként így beszélni, hogy ugye ügyeletes gyógyszertár, és akkor azt az ügyeletszámot kell felhívni, hogyha valami nagyon-nagyon sürgős probléma van, nem várhat addig, amíg ugye a következő nap újra rendel majd a háziorvos, akkor ki kell hívni az ügyeletet, és ők általában házhoz mennek, és akkor ott megvizsgálják, eldöntik, hogy mi a további teendő. A következő hasábunk ugye a piramison, ez a járó beteg szakrendelés, vagy az ambuláns rendelések voltak, vagy ugye az ennél feljebb lévő történetek a piramisban, kórházak, klinikák, stb. Ugye itt az a fontos, hogy a házi orvostól, vagy esetleg valami más orvostól, éppen ahol a kivizsgálásunkban tartunk, kell beutaló. Tehát a járóbeteg szakrendelésre anélkül nem lehet oda menni, hogy hát jöttem, csináljatok velem valamit. Nem, oda kell, hogy valaki megelőzően adjon egy beutalót,
illetve általában főleg az STK-kban, itt Szolnokon is időpontkéréshez szokták kötni, még mondjuk a vérvételt is. Tehát ez nagyon fontos, hogy érdemes, hogyha megvan egy beutalónk, amit mondjuk a házi orvosunktól kaptunk, és azon nincs időpont, akkor érdemes oda telefonálni a megadott intézménybe, hogy kell-e időpontot foglalni, mert előrébb vagyunk, mint hogyha oda megyünk, és kiderült, hogy ja, hoppá, hát kellett volna időpontot foglalni. Még én is jártam így egyszer, úgyhogy nem túl kellemes, és meggyorsítja a folyamatot, hogyha egy telefont megejtünk. Jó, ugye a laborvizsgálatokat ezzel nagyjából elmondtam, de nem csak a laborvizsgálatokra kell gondolni, hanem mondjuk például egy tüdőszűrésre, vagy egy mammográfiára a lányoknak. Tehát, hogy minden ilyen diagnosztikus vizsgálatra is általában kell egy beutaló, amit nem biztos, hogy a házi orvos fog tudni megadni, lehet, hogy ő is meg fogja tudni, laborra, stb. Viszont lehet, hogy azt már a szakorvosnak kell a járóbeteg szakrendelésen elmondani. Tehát ezek azért elég bonyik, de hogyha szépen sorban megy az ember ezekkel a problémákkal, akkor biztosan végig fogja vezetni az adott orvos sor is az emberkét. Jó, és ami még egy ilyen specifikus dolog, a sürgősségi ellátás, ami aztán egy nagyon nagy kérdőjel szerintem szokott lenni így az embereknél, mert hát ugye sürgősségi ellátás, igen, de az nem azért sürgősségi, mert hogy én úgy érzem, hogy itt most azonnal kell ellátás, és akkor az van. Nem, a sürgősségi az arra való, akik súlyos problémával mennének orvoshoz, és úgynevezett akut vagy azonnali ellátást igényelnek. Jó, ez persze ezt egy laikus nem biztos, hogy meg fogja tudni ítélni, de tehát, hogy ezt azért lehet érezni, hogyha mondjuk egy hete fáj a fejem, és már akkor a 7. napon elegem lett, mert már teljesen kész vagyok, azzal azért nem megyünk sürgősségire, hanem akkor házi orvoshoz megyünk. Viszont, hogyha azt látom, hogy a nagypapa a kertben összeesett, és lehet, hogy éppen sztrókot kap, és nem tudjuk felébreszteni, akkor bizony a sürgősségire kell menni. Jó? Tehát lehet. Persze vannak olyan dolgok, amik elfedhetik, ezt nem mondom, tehát, hogy lehetnek tök enyhe tünetek, mégis nagy a baj, de ezt ugye laikusként nem nagyon tudja megítélni az ember. A lényeg az, hogy mindenképpen el kell menni az orvoshoz, a házi orvoshoz is, és majd a házi orvos eldönti, hogy az mennyire súlyos, és akkor, hogyha kell, akkor a házi orvos is tovább küldi a sürgősségre. Gyerekházi orvosi gyakorlatomon is történt ilyen. Mondták, hogy a kisfiú, mit tudom én, egy napja lázas, reggel 2-szer is hányt, nem tud enni, inni, behozták, a gyerekházi orvos megvizsgálta, és ott döntöttük el, hogy igen, akkor most innen nem haza, hanem irány a sürgősségi, mert kiszáradás fenyegetés, muszáj, hogy bekössenek egy infúziót, meg kivizsgálják rendesen, és azt inkább kórházi körülmények között kell. Tehát a házi orvos ez lehet egy ugródeszka a továbbiakhoz. Érdemes őt is mindig felkeresni. Lehet, hogy még úgy is jó, hogyha mondjuk rögtön a sürgősségire kell menni mentővel, akkor is érdemes felhívni a háziorvost, tájékoztatni, hogy mi van. Mert egy jó háziorvos az nagyjából képben van a betegeknek az egészségügyi állapotával, és nem csak akkor, amikor betegségről van szó, hanem akkor is, amikor egészségről. Úgyhogy ez nagyon fontos, és ahogy ugye itt a kis mondókámban már elmondtam, sürgősségre hogy lehet eljutni, hát vagy mentőt hívunk, általában ez a leggyorsabb módja egyébként, mert hogyha valakit mentővel visznek be, akkor az valószínűleg előbbre is fog kerülni, bár ez nem feltétlenül így van, de nagy az esélye, illetve mehet az ember a saját lábán, vagy valaki viheti is. Ugye az úgy szokott kinézni a sürgősséginél, hogy van egy úgynevezett triázs. Hogyha valaki nézett már ilyen katasztrófa filmeket például, akkor egy-egy ilyen filmben el szokták mondani, hogy amikor megérkezik ugye a mentőcsapat, borzasztó sokan, mondjuk egy földrengésről van szó, vagy egy autós tömegbalesetről, egy közlekedési tömegbalesetről. Ugye megérkeznek, ott van a rengeteg sérült, vagy akár halott is. Mit csinál? Mi a legjobb rendszer arra a mentősnek, meg a segítségnek, hogy ki tudja szortírozni, hogy kit hogy kell, kinek mennyi, vagy milyen sürgős segítség kell. Ugye ez a triázs rendszer, a színek alapján válogatunk, többféle rendszer van. Általában
a zöld, a sárga, piros, fekete, de inkább a piros és a fekete. Ugye lehet érzékelni a színeken is, hogy az enyhe sérülttől megyünk a súlyos sérültig, vagy a halálos sérültig, vagy már aki nem él, ugye az lesz a fekete. És akkor így színek szerint beosztják az embereket, és úgy fog érkezni a betegekhez a segítség is. Mert aki piros jelzést kap, az valószínűleg életveszélyben van, tehát őt kell először ellátni, mint aki zöld, azt egy kicsi, az ő ráér, úgymond ráér, hogyha nincs elég erőforrásunk arra, hogy ugye minden beteghez oda menjen valaki. Tehát ez egy érdekes rendszer, ezt az ott dolgozóknak nagyon szuperül meg szokták tanítani, és ezt lehet nagyon jól alkalmazni. A szegedi sürgősségén van olyan, hogy még tehát hogy a színeket lehet látni a sürgősségének a falain is, tehát hogy az nagyon király, hogy megvan a folyosók, be vannak osztva, hogy akkor ez most a zöld, ez most a piros, sárga, stb., és akkor így tudnak triázsolni. Úgyhogy nagyjából ezeket kell tudni, hogy így lehet eljutni ezekhez a helyekhez. Na hát, itt van egy ábra, amit nem azért hoztam, hogy most így megnézzük, meg itt kibogarászunk, meg minden. Ez az országos tisztifőorvosi szervezetnek a képe. Tehát ez nem feltétlenül a betegnek az oldala, amit ő lát, hanem pont, hogy a másik oldal, hogy működik mondjuk egy kórház, milyen részei vannak, ugye ápolási, orvosi, gazdasági, nagyon-nagyon-nagyon sok tényezős, és ez a kép, ez az ábra, ez remekül mutatja azt, hogy mennyire komplex egy ilyen történet, nem lehet, tehát erről napokat lehetne beszélgetni, még orvosként sem mindig vagy tisztában abban, hogy milyen mögöttes munkák vannak azért, hogy te dolgozhass. Úgyhogy ezt csak így érdekességképpen hoztam, hogy igenis bonyolult a rendszer, és nem azért vagyok most itt, hogy ezt itt teljesen letisztázzuk, csak hogy egy alaptudást kapjatok arról, ami segíthet abban, hogy eligazodjunk. Na és akkor ugye az elején mondtam az előadásnak, hogy szolgáltatást kapunk az egészségüggyel, de akkor hogy történik, mert hát ugye egy szolgáltatás mondjuk egy fodrász, vagy mit tudom én, az étteremben, ugye ott a szolgáltatásért fizetünk. Na most, hogyha elmegyünk egy állami egészségügyi ellátórendszeri helyre, a házi orvoshoz, kórházba, ott ugye nem fogunk fizetni. És ez hogy működik? Ugye ez a TB rendszer, ez a társadalombiztosítás, ami egy, hát szintén kissé bonyolult, de könnyebb megérteni szerintem, mint mondjuk az amerikai rendszert, mert ott vegyes, ott ugye biztosítási alapon működik, saját biztosítást kell kötni, és például csak ők kaphatnak, akiknek van biztosítás kötve, csak ők kaphatnak ellátást. És ugye a biztosítási csomagokon belüli ellátást fogják kapni. Hogyha valaki egy alapcsomagot köt meg, akkor ő csak a basic ellátást kapja. Most, hogyha életmentésről van szó, természetesen akkor ez így van, de mondjuk egy extra műtétért, mondjuk egy nagy szívműtétért, ami mondjuk több millió forintba is belekerülhet, azt már nem biztos, hogy finanszírozni fogja nekik az állam, hanem hogyha nem tudják kifizetni, akkor így járt. Ez egy elég érdekes rendszer, ez nem a miénk, ez inkább az amerikai rendszer. Vannak vegyesebb rendszerek is, tehát nagyon sokféle van, országonként ez változik, viszont a társadalombiztosítási rendszer, ami most nálunk van, az azt jelenti, hogy ugye ezt az állam működteti ezt az egészet, és ugye ameddig dolgozik az ember, meg mondjuk tanul, addig tehát mondjuk vegyük úgy, hogyha dolgozik, ugye a fizetéséből lebonják ezt az úgynevezett társadalombiztosítást. Ezt mindig be kell fizetni évente, vagy levonják a számlázatok, mindegy, hogy van beállítva, és ebből a pénz, tehát ez egy közös nagy kasszába megy, amiből utána mindenki kap. Tehát ez ilyen ez a közös jó érdeke. Kicsit ezt így tudnám fogalmazni, de itt el tudjátok egyébként olvasni, hogy pontosan miről van szó.
ugye nem csak magát az egészségügyi ellátást fogjuk ezzel, hanem nyugdíjpénztár is lesz benne, meg stb. Meg ilyen szociális ellátásos történetek. Most itt ugye az a kérdés, hogy mi van azokkal, akik mondjuk nem fizetnek társadalombiztosítást. Ugye, mondjuk, mit tudom én, munkanélküli lett, és mit tudom, elfelejtette 4 hónapig befizetni a társadalombiztosítását, vagy mondjuk soha életében nem fizetett, mert ilyen is előfordul, hál' Istennek azért viszonylag kevés. Ugye ő hivatalosan nem kaphatna ellátást, de mégis kötelező. Tehát itt jönnek ugye az ütközések, és ez mindig nehéz, ezt mindig nekünk is orvosként, vagy ápolóként, vagy adminisztratív személyzetként mindig ellenőriznünk kell nekünk is, ezért kell az a kis TB kártya, egyrészt be tudjuk rajta azonosítani ugye az emberkét, hogy te ez a tajkártya, hogy te ki vagy, illetve az alapján a szám után lehet utána nézni, hogy ő fizetette TB-t, és jogosult-e az ellátásra. Természetesen ugye orvosi eskü, most elég friss az élmény, nem mondhatom azt valakinek, hogy ha nekem nem fizet, akkor én nem fogom megmenteni az életét, mert ez az esküvel ellenszegül, és ez tényleg így van, viszont vannak olyan jogi dolgok, amiket megint csak be kell tartani, mert különben pórul járhat a másik. Tehát ez is egy nagyon-nagyon komplex dolog, amiben nem biztos, hogy most bele kell menni, meg ez inkább egy ilyen kis egész délutános beszélgetésbe fulladhatna ez a dolog. Úgyhogy ebben sem akarok nagyon részletesen belemenni, de azt kell látni, hogy ez egy nagyon komplex rendszer, és akkor van az ember bebiztosítva, ha igenis fizeti a TB-t, és ott van, mert akkor élete végéig biztosítva lesz az, hogy ő, hogyha valami gáz van, bekerül a kórházba, akkor tuti, hogy meg lesznek csinálva azok a dolgok. Így is, mert muszáj, mert hogy életet kell menteni, de azért mégiscsak más a történet, hogyha az ember anyagilag is finanszírozta ezt a történetet. Ugye vannak még a magánrendelések, magánkórházak, az egy teljesen más történet, azt tudja igénybe venni, aki a saját sebéből kifizeti ezeket a dolgokat. Ugye nagyon sokszor halljuk, hogy mondjuk magánrendelésre könnyebben bejut az ember, mert nincs hónapokig húzódó várólista. Annak az a hátránya, hogy azt saját zsebből fizeti az ember, azt nem a TB fogja finanszírozni. Ugyanígy ugye az ilyen magánkórházaknál mondjuk a vizsgálatokat, stb. Például vannak olyan nagy cégek, akik ilyen magánkórházakat szerződtetnek arra, hogy a dolgozóinak az éves egészségügyi felméréseit, meg minden ilyen vizsgálatukat megcsinálják, és akkor a cég fizet a magánkórháznak. Tehát ennek is nagyon megvannak az ilyen csínyai-bínyai. Úgyhogy, de az egy teljesen más rendszer, tehát hogyha magán történetről beszélünk, akkor az saját fizetős. Az állami, az pedig a TB-s rendszerrel működik. Jó, igen, hát ugye itt lehet látni, hogy a nyugdíjbiztosítás, egészségbiztosítás és ez a szociális ellátórendszer tartozik ebbe a társadalombiztosításba. Ezt nagyjából az előbb egyébként el is mondtam. Na, és akkor hát ugye esetekről, hogyha beszélgetünk ezekre ráhúzva, ugye amit végig kell gondolnia egy laikus embernek, azt, hogy most akkor hova menjek, mit csináljak, úristen, valami probléma van. Ugye mi maga a probléma? Azt kell először eldönteni, mikor történik mindez, és meddig. Ez a 3 első legfontosabb, amit egy laikusnak végig kell gondolni. Mondjunk egy példát. Maradjunk ennél a fejfájós példánál. Fáj a fejem, az a problémám. Fáj a fejem. Mikor történik? Mondjuk most legyen az, hogy karácsony este. Ez egy sarkalatos példa lesz, de csak ezzel fogom tudni szemléltetni, hogy mi a különbség a dolgok között. Tehát karácsony szenteste, fáj a fejem, mennyi ideig, tehát mióta fáj a fejem, mondjuk legyen az első példa az, hogy 3 napja. De bakker szenteste van, megjöttek a vendégek, meg a rokonok, meg a 3 gyerek üvöltve rohangál körülöttem fél órája, és egyre jobban lüktet.
Ezzel nem feltétlenül megyünk sürgősségre. A házi orvosi ügyelet, hogyha annyira nem bírom, akkor lehet, nem ezt mondom, de ott inkább beveszek egy fájdalomcsillapítót, megnézem, hogyha az hat, hogyha még az sem hatott, és már tényleg nagyon szenvedek, esetleg jönnek kísérő tünetek is, stb., akkor a házi orvosi ügyeletet esetleg megkeresem. Viszont, menjünk vissza. Mi a probléma? Fáj a fejem. Mikor? Szenteste. Mennyi ideig tart, vagy mikor kezdődött? Ütésszerűen, nagyon hirtelen, borzasztóan fáj. Azonnal sürgősségi. Jó, ez a különbség, mert az lehet egy agyvérzésnek a jele. Jó, tehát ezekre tudom, hogy nehéz laikusként ezeket elkülöníteni, de azért érzékeljük a különbséget, hogy hirtelen kezdődik, nagyon súlyos a történet, vagy 3 napja, és csak azért súlyosbodott, mert a 3 gyerek rohangált körülöttem visítva. Jó, tehát ezeket el lehet tudni laikusként is különíteni. Na igen, ugye kit hívok először? Hát, hogyha a 3 napos fejfájás van, akkor mondjuk anyát, hogy adjon egy fájdalomcsillapítót, ha az se jó, akkor anyát, hogy hívja fel a házi orvosi ügyeletet. Hogyha ütésszerű fejfájás hirtelen kezdődik, akkor meg azonnal a mentőt, vagy hát, hogyha a mentő azt mondja, hogy jó, még 1,5 óra, és te hamarabb bent vagy kocsival, mert anya bevisz, akkor meg kocsival a sürgősségire. Jó, tehát ezek a történetek. Na miért oda? Hát ugye azt el lehet dönteni, hogy most ez ugye a súlyossága, mert hogyha tényleg agyvérzése van, mondjuk most ez ugye nem a 10 évesekre vonatkozik, de mondjuk nagypapának hirtelen ütésszerű fejfájása lett szenteste, akkor azért megyünk a sürgősségére, mert a házi orvos már nem tud vele mit kezdeni. Föl lehet hívni a házi orvost, és hogy ő mit tanácsol, de érdemes a sürgősségére menni, mert ott fogják tudni megvizsgálni azonnal, képalkotó eljárással, és ott fognak tudni neki azonnal gyógyszeres kezelést, vagy bármilyen beavatkozást csinálni, ami megmentheti az életét. Hogyha 3 napja fáj a fejem, és bevettem a fájdalomcsillapítót, és nem múlik el, akkor bemegyek a háziorvos, kihívom a háziorvosi ügyeletet, mert lehet, hogy éppen tud adni egy erősebb fájdalomcsillapítót, ami mondjuk jobban segít, vagy egy kicsit megvizsgál ilyen alapvető vizsgálatokat, belevilágít a szemembe, meghallgatja, megméri a vérnyomásomat, de ezek nem szükségesek ahhoz, hogy kórházi ellátást kapjon az ember. És akkor nagyjából el is mondtam, hogy mi fog történni ugye a 4. pontunkat. Hát, hogyha kórházba megy az ember sürgősségére, akkor ugye kivizsgálások, végignézik, ezért kell például rengeteget várni, még a sürgősségén is persze, hogyha nem úgy jön, hogy úristen, itt most újra kell éleszteni, vagy éppen elvérzik, hanem mondjuk az ütésszerű fejfájással, akkor elviszik CT-be, megvizsgálják, elviszik, megnézik, kijön az eredmény. Tehát, hogy ez azért idő, és ez szokott még ott a sürgősségén is néha 1-2 órás várakozást eredményezni. Persze, hogyha valami nagyon akut, azt azért rögtön szokták alkalmazni. Mondjuk jó, ez a fejfájás történet, ez megvolt. Mi van mondjuk akkor? Nagyon jó, maradjunk a Szentesténél, ez az utolsó eset, maradjunk a Szentesténél. Megint a 2 végletet próbálom. Megszúrta az ujjamat a tűlevél. Fáj, már megszúrta. Meg talán egy kicsit még vérzik is, de azért nem fogok belehalni, meg nem fog leesni az ujjam. Mi van akkor, hogyha nagymama cukorbeteg, megszúrja az ujját a tűlevél, de nem veszi észre, hanem csak később, hogy fáj. Az enyémet megszúrta, és hál' Istennek nem esett le, akkor nincsen semmi gond, jó? Tehát azt rakunk rá egy cuki unikornisos raktapaszt, és örülünk neki, hogy milyen szép. A másik oldalról viszont, hogyha nagymamának cukorbeteg, megszúrta a tűlevél az ujját, akkor viszont igenis el kell menni legalább a házi orvoshoz megnézetni. Volt ilyen esetünk, ugyanez, karácsonykor tűlevél megszúrta a néni ujját, nem nagyon vette észre, nem foglalkozott vele, kicsit sebes lett, kicsit gennyes volt, kezelgette otthon mindenféle házi praktikákkal, csak az lett a vége, hogy nyisz az ujja, mert hogy olyan szinten elfertőződött, hogy muszáj volt az egyik ujjpercet levágni, méghozzá azért, mert egy cukorbetegnél a
sebeknek az elfertőződése sokkal súlyosabb lehet. Miért? Azért, mert a baktériumok mit esznek? Cukrot. Cukorbetegnél mi van a vérben? Cukor. Sokkal gyorsabban szaporodnak a baktériumok, sokkal könnyebben elfertőződik a seb. Úgyhogy ezért kell például a cukorbetegeknek nagyon odafigyelni az ilyen a legapróbb sebekre is, hogy azokat tisztán tartva, szépen higiénikusan legyen kezelve, mert azok igenis, hogyha sokáig vannak szurtyongatva, akkor az súlyos dolog lehet. Úgyhogy ez egy ilyen kicsit visszakanyarodtunk az egészségneveléses tényleges témákhoz. Lehet, hogy majd egyébként ilyen cukorbetegséges történetekről hozok is, mert szerintem arról még nem beszéltünk. Jó, úgyhogy nagyjából ezek a fontos dolgok. Gondoljuk végig, hogy mivel kell hova menni, és a rendszer az néha nehéz, nyögvenyelős, nem úgy megy, ahogy mi szeretnénk, de érdemes türelmesnek lenni, meg érdemes megmozgatni, hogyha tud az ember pár követ, és mindig figyelni arra, hogyha súlyos dologról van szó, akkor nem várni a dolgokkal, hanem igenis menni és megnézetni akár házi orvossal, akár a sürgősségre, akár ahova éppen úgy gondolom, hogy nekem most menni kell, azok alapján, amit ugye az előzőekben megbeszéltünk. Még egy dolog, ami fontos, nem csak, és ugye ezzel visszakanyarodok az előadás elejére, nem csak akkor megyek házi orvoshoz, és ez a házi orvosokra vonatkozik, és akkor most lehet, hogy itt egy pár házi orvos majd itt nekem esik, hogy de úristen, így is rengeteg munkájuk van, de nem csak akkor megyek házi orvoshoz, amikor baj van, hanem a házi orvosi rendelések azok pont azért vannak, hogy prevencióban kivizsgáljuk, megcsináljuk az olyan vizsgálatokat is akár évente, amik rejtett betegségeket is kimutathatnak. Egy vérvétel, egy vizeletvizsgálat, egy EKG, ne adj Isten, egy ultrahang, meg lehet csináltatni. És érdemes, mert lehet, hogy időben el lesz kapva egy olyan betegség, ami később, hogyha nem vizsgáljuk ki, akkor sokkal rosszabb lesz. Úgyhogy ez legyen a mai nap tanulsága, hogy igenis tessék eljárni rendszeresen vizsgálatokra, és ha olyan van, akkor pedig ügyesen megtalálni azt, hogy hova is kell nekem menni. Jó. Hoztam egy ilyet, ezt nem tudom, ki tudja, hogy micsoda, oda alulra az van írva, hogy maize bean, ugye, de hát nem ez. Oké, hogy itt a labirintus meg az útvesztőkben most már kitisztultunk. Ez egy mitokondrium, ami a sejteknek az egy energia termelő kis ilyen sejtszervecskéje, úgyhogy hát ez is egy plusz tanulság mára, hogy az nem egy labirintus babocska, hanem egy mitokondrium. Úgyhogy köszönöm szépen mára a figyelmet, és legközelebb találkozunk.